Ügyesen vettem, és számestelenett. Megfogta a cuccát, és felkerekedett. Útközben meg valahogy egy megtekeredett, és így történt, hogy a harcos elkeveredett. Megkeveredett az utcák sorrendjében, foghatjuk erre is, de nem is volt tepészen. Készen volt szépen, teljes egészében, de mivel nem olyan fajta, nem osztotta meg fészen. Inkább megírom egy ilyen mókás számba. Milyen undorító volt, amikor a kaputba hánytam. Egyik szemem zártam, a másikkal megláttam, hogy épp jön ki valaki, úgyhogy tovább álltam. Próbáltam szaladni, de alig vitt a lábam. Bukfenceztem egyet, és már fekszek is a sárban. Csillagokat láttam az ünneplő ruhámban. Káromkodva, ordítozva segítséget vártam. Látom, nem jön senki, mondom, most vagyok csak pácban. Hosszú volt az éjszaka, de én ott éjszakáztam. A következő vicces sztori az állatkertbe történt. Majd ott mentem lőni, banzik, vittem puskát, vittem töltényt. Úgy indultam el aznap, hogy megszegem a törvényt, megfogom és szemközt lövöm ott a Bonár nevű lényt. Minden szépen elterveztem, de nagy probléma történt. A majmok megérezték a majom terminátor jöttét, és ahelyett, hogy megrémülve szétszaladtak volna, katonásan sorba álltak, és csak vártak a parancsszóra. Megjelent a legöregebb, pontos, mint a svájci óra. Látszik rajta boxolt, szét volt faszva már az orra. Megkerülve felordított, mutatott egy pontra, ez nem is lett volna akkora baj, ha én máshol lettem volna. Az áldozatból vadász, a vadászból meg áldozat. Még én támadtam őket, hát jobb volt az a változat. Gyorsabbak voltak, hisz mindnek volt 4 lába. Szervezettebb támadás, mint a majmok bolygójába. Megfogtam a puskát, a majmok felé szegeztem, becsuktam a szemem, és csak lőttem, messze veszettem.